Figyelem, sok idő volt megvágni, és rendesen már fáradt voltam meg. Remélem tetszeni fog ez a videó. Iratkozz fel, vagy repül egy RPG feléd. És azért csinálom ezt a videót, mert tisztelem az Eternát és a Spirit SMP-t. Na sziasztok! Ebben a mai videóban a Spirit és az Eternal tagoknak az összes ember történetét próbálom elmondani. A Spirit SMP-ben pedig csak 4 vagy 3 ember. Jó szórakozást! Első, ő itt Madcap, a szerver tulajdonos. Madcap a csatornáját 2022. augusztus 24-én kezdte el. Az első videója a Spirit SMP felrobbanása volt, a második pedig a Survival sorozata örökké. Azzal nagyon híres lett, meg lett neki a 325 feliratkozója, és eddig próbálom rávenni, hogy legyen videója. Szóval eddig ennyit tudunk. Második, Zsombot. Zsombot az Eternal SMP-be 2016. január 11-én kezdte el a videózást, a legnézettebb videója pedig az Eternal SMP-s videója volt, így 4360 megtekintéssel rendelkezik. Zsombot ő is szintén Eternal tag, de még a Season 2-ről láttunk róla a videót, de egyenlőre csak ennyit tudunk. De térjünk át a következő emberre. Dobó, miatt még el nem kezdett a YouTuber és a Twitch karrierjének, mindig elgondolkozott Twitchen, hogy mi legyen a neve, így Twitchen az lett a neve, hogy Dabó, így YouTube-on is az lett a neve, hogy Dabó. Így 2023. július 6-án kezdte a videózás, és ő is Eternal tag lett, de utána abba kellett hagyja a videózást, mert másnak kellett a vágási szakértője, szóval felvették, mint egy munkás szakértő. A vágási karrieremben. Szóval köszönöm a figyelmet. Sziasztok! Buci szintén Eternal tag, mégis nagyon jó videókat csinál, 400 feliratkozója van, 2023. július 6-án kezdte a videózást, akkor még csatlakozott az Eternalba, mire nem ették fel Spiritre, de úgyis talált jó barátokat, de még mindig csak ennyit tudunk, de térjünk a következő emberkére. A jó öreg Villám 25. Villám az Eternal Season 1 közepénél vették föl, de csak úgy, hogy matonzálva beszélt vele és megmutatta, milyen jó a vágás képessége. Villám 2018. július 16-án kezdte a videós karrierjét, és úgy sok shortszal kihasználta, lett 8000 feliratkozója és nézettségi videói. Na de folytassuk a kövivel. Ez is majd. Ő is egy feltörekvő youtuber, sok shortsból szerzett sok nézettséget, ő is Eternal tagos. A YouTube karrierjét elkezdte 2023. április 14-én, és nagyon sok megtekintést szerzett. 1 millió megtekintés. És ez is majd is csak egy perccel ezelőtt vették fel az Eternalba, de így is nagyon jól vág, és még nem tudom, hogy lesz a második évadban. De folytassuk a következővel. BB Bazsi, egy nagyon jó építész az Eternalba, ő is feltörekvő youtuber. BB Bazsi 2024. november 11-én kezdte a videózást, Eternalba csak az építkezés miatt vették föl, no meg jó volt a PvP-je, meg a videóvágása azért is ilyen közepes volt, és nagyon jó feltörekvő youtuber, ő is short videókból használta ki az előnyt, hogy legyen sok nézettsége, de még nem lett szerintem még neki jó videója, shortok lettek inkább jobbak. De térjünk is a következő Legend Eternal tagra. Omega 1650 feliratkozóval rendelkezik, ő is feltörekvő youtuber. Ő csak az idén lett Eternal tag, de még nincsen Eternal tag videója, de az meg nem baj. A youtuber karrier futtatását 2023. június 20-án kezdte el, de még nem rakott ki egy Eternal videót se. Short videókból ő is kihasználta, hogy sok nézettsége legyen, na de térjünk is a kövi incidensre. 9-es Nova. Fortnite videókkal kezdte.
Utána Minecraftos videókat is kezdett el csinálni. YouTuber karrierrel 2022. augusztus 26-án kezdte el, és utána pedig felvették Eternal tagnak, így pedig a Season 2-ből benne lesz a másik felébe, de térjünk is a következő Eternal tagra. Chumbi X szerencsével felvették az Eternal tagba, úgyhogy nem volt semmi videója, de én azért elraktam a videóba, hiszen Eternal tag is van csatornája. Térjünk a kövi emberre. HB-könkon. Ő virtuál videó SMP-ket kezdett el csinálni, utána a Eternal SMP videót is akart csinálni, de még nem sikerült befejezni a videó, és karrier elkezdése 2024. május 5-e 10.000 megtekintése. Na de térjünk a következő emberkére. És nem volt csak feliratkozója. Leon Eternal videókat is kezdett el csinálni, és a Vixel SMP-ről is kezdett el csinálni SMP-s videókat. YouTuber karriere 2023. augusztus 13-a. Ő is ilyen short videókon lett ilyen 100 feliratkozója, na meg volt a Kacsa SMP-n is. Creepössze Steez, ő is elkezdett ilyen Eternals videókat csinálni, meg lett a 4000 feliratkozója 2024-ben, ő is kihasználta az alkalmat, sok short videót használ, és akkor lesz 4000 feliratkozó. YouTuber karrier elkezdés 2020-ban, október 14-én kezdte el. Mezei Pot, ő is ilyen feltörekvő YouTuber, Eternal egyszer kapnak Sukunáig, de azok már nem játszanak, Gaga meg Infinity Fox. YouTuber kezdés 2021. január 17-én kezdte el. De térjünk a következő emberre. Ja, és volt, ez a csatornája volt, és elkezdett egy újat, ami bot. Olio, ő is Eternals videót kezdett el, ő is kicsit később jött fel a szerver, ő is ilyen short videókat használt, meg lett neki az 500 feliratkozója, ja, ilyen 20 nem tudom valami videót csinált, és 2021. december 22-én kezdte el a videózás karrierjét. A közepes cukorsrác. 1810 feliratkozója van, a legjobb videója az Eternals videója volt, a YouTuber karrierje 2022. június 22-én kezdte el, így fölvette Matanza Midősugárt 7000-t, és a szerver elején kezdett úgy, mint a többie, szóval nagyon jó halad a gyerek. De most egy kicsit lát a videózáson, mert elromlott a gépe. Na de folytass. Diamond, ő is egy föltörekvő. 19 videóból majdnem 1500 feliratkozója van, és az Eternals videója majdnem az lett a legjobb. YouTuber karrierje 2020. október 13-án kezdte. Na, térjünk a következő emberkére. Gaga, nincsen Eternal videója, viszont van 2 videója, amivel van 857 feliratkozója. YouTuber karrierje 2019. Május 16. Az utolsó Eternal tagjuk. 19 videóból lett ez 108 feliratkozója, YouTuber karrierjét elkezdte 2018 és november 27-én, de térjünk a Spirit tagokra. Kiíró van rossz, gondolom már mindenkinek ismerős lehet ez. Ez egy Spirit SMP és tag, aki Kattos legjobb barátja, és Gabezune egy videó karrierjét elkezdte 2019. október 5-én, elég jól kezdett. Elég jó sikeres videó is lett, és egyben a Spirit SMP-s tag. Na de menjünk a következőre. Többen Magyarország legjobb PvP-se, egyben Spirit SMP-s tag. Lettek a nagyon jó videói, például a Spirit SMP-s, Effect SMP-s, a 100 videres videó, vagy a 1000 videres videó. Mi az is? YouTube karrierjét elkezdtek 2021. május 6-án. Na de menjünk az utolsó Spirit SMP-s tagra. Merix is egy Spirit SMP-s tag. Volt olyan videója, letesztette a 25 lehetetlen dolgokat. YouTuber karrierje 22.
január 23-a, nagyon jó Spirit SMP-s tag, és ebben a Magyarország legjobb PvP-se is között van.